Már ejtettünk szót a jelekről, hogy milyen jó is volt olvasni egyazon nyelvet, még ha annak nem is volt verbális formája. A táncegyüttesek kategóriáját záró nagymúltú Szekszárdi Bartina néptáncegyüttes gyermekcsoportja most újabb hagyományt elevenít fel Húshagyó címmel. Adnék önöknek 2 feladatot. 1. Jegyezzék fel a Bartina kódját. 2. Találják ki, vajon mit jelképez a fiatal emberek kalapjára szorgos leányok keze által rátűzött rózsabimbó. Mert bár ez ugye egy verseny, a bartinások csodálatos képessége, hogy játékká varázsolnak minden egyes pillanatot, mert játszani jó. Itt van a csősz, itt van újra. Úgy jöttünk el, hogy ezt tovább akarunk jutni, de hogyha nem sikerül, akkor sincs óriási baj. Egy gyerek szerintem akkor boldog, amikor együtt lehet a barátaival. Nekem mindig jó kedvem van, hogyha velük vagyok. Olyan életerő van bennetek, hogy a Paks 3 bioenergia, ugrós alapú energiatervet javasolná a döntéshozóknak. Imádok versengeni mindenkivel, de amikor nem nyerek, akkor hát nem a legjobb érzés. Ha választom kéne a verseny és a játék között, akkor inkább a játékot választanám. Abban nincsen semmi végfeszültség. Emelgesse csak fel szépen azokat a szoknyákat, hogy a nézők is lássák, hogy nem olyan könnyű ám ez a sok-sok szoknya. Tehát ott van egy pöndő, ami alatt van egy pendely. A pendelyt ne húzd fel, Panna, légy szíves. Leblokkoltam. Nem emlékszem semmire, hogy mit mondott volna a zsűri. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mivel tudjátok ezt felülmúlni, mert ebben a pillanatban el se tudom képzelni, de nagyon várom. A zsűrik szerintem nagyon kedvesek. Lássuk a pontokat! A Bartina tovább jutott a középdöntőbe! Nézzétek meg, hogy Kapási Júla hogy van! Sír! Hát miért ne sírna? Nagy munkája van mindebben.
Martina kódja, 12-es, nem Csokpál, nem Csokné, Kárpáti Katalin és Matókné, Kapási Júla csapatának felkészülését Lévai Péter segítette, és ha tetszett önöknek, amit láttak, akkor a 12-es kódot kell elküldeniük jól ismert telefonszámunkra. Hű, hallgassuk meg Kocsis Enikőt. Hát először is gratulálni szeretnék, és egy olyan farsangi népszokást hoztatok el nekünk, ami 3 napig tartott. Ebből egy olyan szép összeállítást sikerült alkotni a pedagógusaitoknak, amiben egy cseppet sem éreztem azt, hogy nem 3 napig tart, és csak egy szösszenet. Volt ebben minden, volt benne hétfélések, ami abszolút ennek a korosztálynak az egyik kedvence. Voltak benne nagyon jó párválasztójátékok, még a bukréta is rákerült a fiúknak a kalapjára, úgyhogy nagyon-nagyon szépen meg tudtátok mutatni a székelyeknek a táncát és a viseletét is, és ezt a nagyon szép népszokást, ami a Kárpát-medencében egy elterjedt dolog, hogy a farsangot nagy mulatsággal zárjuk, mert jön a 40 napos böly. Itt a ruhákra szeretném felhívni a figyelmet, hogy nagyon tetszett, hogy a különböző korosztályok, a kicsik, akik még nem értek meg arra, hogy viseletet kapjanak, falusi ruhát, ez a vigana, amit egy ilyen játszó ruhának használtak, és aztán majd szépen bebokrosodott favirágos rokolyába és melyes bundába. Itt láttam egy nagyon szép bukovinai bundát is, ami, ha jól tudom, hogyha összeadnánk a ti életkorotokat, sem haladná meg azt az időt, amennyi idős az, úgyhogy remélem hozott nektek sok-sok szerencsét, és újból sikerült a Bartina Táncegyüttesnek elvarázsolni minket, és az éneket elfelejtettem a múltkor megdicsérni, fantasztikusan énekeltek. Nem tudom, hogy csináljátok ezt, hogy folyamatosan énekre próbáltok, de olyan könnyedén, olyan szépen, kristálytisztán szóltak az énekek, hogy azért külön dicséret jár. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Timár Böske. Az elődöntőben az volt az árszavam, hogy el sem tudom képzelni, hogy mivel fogjátok felülmúlni az akkori produkciótokat, hiszen a Szűkebb Hazátok táncait, a sárköz táncaiban nagyon-nagyon otthonosan mozogtok, de nagyon meggyőző volt ez a mai produkció, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy mindig képesek lesztek újra és újra felülmúlni előző önmagatokat. Gratulálok! Csak egy fél mondatot Berec Istvántól. Méltó fináléja volt az estének, és itt van Bajusz Panna is. Azon kívül, mivel megfejtettem az általam sokszor ide citált mondatot, hogy színpad, kínpad, rájöttem, hogy ti vagytok a színpadon, most mi vagyunk a kínpadon, mert mi jobban izzadunk, mint ti összevéve mind az összes táncos, aki máma itt volt. Úgyhogy ha már verseny, hadd mondjam el azért, hogy itt ilyen elvi összeütközésbe kerültünk, de ez nem kinyilatkoztatás, csak úgy mondom, hogy a 3-as tánc, ha bár nagyon izgalmas együttélésje a sváboknak, meg a bukovinai székelyeknek, én 5 perces eszenciában én nem sűríteném be, hiába való a korosztálynak. De gyönyörűen eltáncoltátok. Számomra a férfi tánc meggyőzése miatt a cseppforrás egy kicsit előbbre való volt, de lehengereltek mindig szexárdiak. Gyönyörű, amit csináltok. Köszönöm. Lássuk akkor most a pontokat. Timár Böske, 10-es Berec István, 9-es Sebestyén Márta, 10-es Sebő Ferenc, 10-es Kocsis Enikő, 10-es és Eredics Gábor, szintén 10-es. Na, mi volt az a bokréta a kalapotok? Hát már régen a bukovinaiak is, hogyha a lánynak megtetszett egy fiú, ellopta a kalapját és bokrétát tűzött. A fiúnak tetszett a lány, akkor hagyta, és aztán együtt voltak. És hogyha pedig nem, akkor visszalopta, és a lány megszégyenült, és özvegy maradt. De ilyet biztos nem csináltak. De lássuk a pontokat, 59 nektek is, csak úgy, mint a cseppforrásnak, hát akkor forduljunk csak vissza, és ismételten megkérjük Sebő Ferencet, ragadja magához a mikrofont, hiszen döntenie kell. Hát most abban a helyzetbe kerültünk, ami a viccben is van, akkor a cigányprimás fölébred, és azt mondja a barátjának, a másik primásnak, hogy olyan szépet álmodtam. Na vajon mit álmodtál, komám? Hát azt álmodtam, hogy én vagyok a világ legjobb primása. Na és én? Na meg te. Hát engem a szívem a szexárdiakhoz húz, és nekik adom ezt a... Péter! Péter! Hát kérem
Kérem szépen, sokszor szeretnék Sebő Ferenc lenni, ilyenkor egyáltalán nem. És azért elmondanám, hogy itt van a Cseppforrás Néptánc Együttes, kinek a kódja 05-ös. Rájuk is lehet még szavazni. Sokszor el szoktuk mondani, hogy ebben a műsorban mindenki nyertes, ez így is van, mert a Hagyományok Házának köszönhetően mindannyian ezüstpávások a körülöttem levő fiatalok. Mindenki azért bizonyos értelemben tovább jutott, egy nagy család részévé válik, és 2016-tól számtalan fellépéssel lehet majd velük találkozni, és ők is találkozhatnak a közönséggel. De vannak szigorú tények, és amit biztosan tudunk, hogy a december 18-ai döntőben tovább jutott énekes szólisták és énekegyüttesek kategóriában Gál Tibor, hangszeres szólisták és zenekarok közül Horváth Zalán Levente a dudájával, szóló és páros tánc kategóriában Hox Attila, és a táncegyüttes a Martina, aki tovább jutott. És természetesen a Cseppforrás 05-ös kódja mellett vannak még versenyzők, akikre lehet szavazni. Nézzük meg, kik ők!